Két ruhát már csak fotókon tudunk bemutatni, a harmadik található meg a szalonban. Három ruhával is lehetett ugyanis pályázni. A Korna Kft. Rendezett egy divattervezői verseny igazság szerint, ahol a magyar mennyasszony ruha készítők mutatkozhatnak be, immár másodszorra. És igazság szerint ennek a versenynek az a célja, hogy a mennyasszonyok megismerjék így a magyar készítésű ruhákat. Ez a három ruha konkrétan egyes személynek készült. Hosszú hetek eltelnek, mire a papírra lerajzolt vázlatból próbára alkalmas ruha lesz. A letisztult vonalak épp úgy jellemzőek voltak idén, mint a romantikus vagy éppen a merész hatás. Ezért nyilván a mennyasszonyok voltak így az inspirálók. Nyilván az ő testalkatukra, az ő személyiségükre lett szabva. A lágy, nőies vonalak a szexitől egészen a zárt, konzervatív stílusig minden felelhető. Egy ilyen ruha készítése nem 5 perc alatt történik, de nyilván ez nagyon függ attól, hogy milyen fazon. Nyilván valamelyik fazon nagyon hosszú idő, tehát ott nagyon sok munkaóra van benne, vannak egyszerű modellek, de ott meg mondjuk esetleg a kézi dolgok, amik tovább tartanak. Ugye amikor csipkét teszünk rá, az ugye mind kézzel kerül rá, vagy a kis apró kis gyöngyöcskék, valamikor meg azt tart tovább. Van még időnk, hiszen 2021. január 31-ig lehet szavazni a közönség díjas ruhára. Most az első körbe jutottam tovább. Ez azt jelenti, hogy körülbelül egy ilyen 100 mennyasszonyi ruha pályázat került be, és akkor abból 40-et választottak ki, és akkor ebbe van benne a három ruhám. És akkor most van ugye ez a szavazás, ez a közöndíjas szavazás, és utána a zsűri fog kiválasztani 15 ruhát, akik tovább jutnak, aki élőben is szeretne megtekinteni. És akkor utána ebből a 15-ből választanak ki 3-at, és akkor ők egy divatbemutató keretében mutathatják be a Pesti Esküvő kiállítás keretein belül. Idén a kiegészítők nem annyira kaptak szerepet a mennyasszonyi öltözékeknél, inkább magán a ruhán volt a hangsúly. Akár nagy lakodalomban, akár szűkebb körben mondta ki a boldogító igent az ifjú pár.